Yu-Gi-Oh! Hungry 7, Episode 7. What you doing, Gary? Oh. Oh, silly Gary, you're not supposed to put band-aids on an injury. You're supposed to put rope around it like any sane, natural human being. Tudomásomra jutott, hogy Espegó a kórházban keresett engem. Jokes on them, I left. Tökéletesen elkerültük egymást. A következő helyszínen. Just noticed it's Hungry 7, Episode 7. Looking for me. Hagyni, hogy a családomban vagy a barátaimban is kárt tegyen. Nem hátrálhatok. I mustn't back down now. Ha ezzel az örökségem is kockáztat. This is how you know Espego's ego. He's infected Malix with the subtitles and typos of the other word. Odds are except for himself. But no, seriously, that's probably just a sheer chance. Also, it's potential that you could see is something looking different a bit to this. Long story short, Lehel slash Leiron slash whatever you want to call him showed me some, well not showed me, but informed me of some downloader thing that lets me download the subtitles for the videos. So it's like, that's pretty cool. Let me test this thing out. Maybe it'll work out well and it'll stick around, or maybe it'll just flop and burn. But either way, you're the one to find out, you know? I mean, worst case scenario, just keep doing what I've been doing. Or who knows, maybe the plan failed terribly and I just decided to record the video the old-fashioned way and I gotta do this some separate thing. Wouldn't be the first time. Either way, I'm experimenting. But yeah, in the previous episode, Esbego killed Raul. Technically again. I mean, technically the second time that he died, so... But again, we don't know he's dead, he's just knocked out. And Corey got beaten too. If you need any dueling tips, don't lose. It's impossible. Like the studio. Alright, so now that's Corey's sister, so that must be his father, logically. Fiam? Yep. Meddig akarod még távol tartani magad tőlünk? As long as it takes. Te meg mit keresel itt? Nem az irodában kellene lenned, ahol már... Oh, you're right, I should get back to work. Ha én nem lennék, akkor még csak esélyed se lenne bizonygatnod magad ilyen párbajokban. Soha nem fogom nektek megbocsájtani, hogy a családban mindenki párbajozó. Ti viszont el akartatok tiltani tőle. Nézd már magadra, megsérültél. A barátaid veszélyben vannak. Ez az, amire annyira vágytál? Ostoba vagy, Cornél. Ha nem lennél ilyen önfejű és... And use his full name, that's how you know he's serious. Neked a párbajpaklit, ahogy Bellának is. You know you're in trouble when your parents use your full name. Egy teljes véletlennek köszönhetem a paklim. Mégis ugyanazt az archetípust használjuk. Gerit már évek óta figyeli a cégem, mert jól tudjuk, hogy a nagyapjánál ott volt a veszélyes bestia. A cyberlapok. Azért fogtak meg téged, mert a családunk már ősidőktől fogva... Our family has been using machine-type decks since ancient times, which is why I gave Bella a fairy deck. Ezért nem tudta titkolni a nővéred előtt sem. És mint mondtam, szinte semmi sem történt véletlenül. Én azután kaptam meg a paklimat, hogy te összerakod. See, Corey, you had no free will. You didn't decide to use cyber decks of your own free will. We forced you to do it against your will. Bellát én tanítottam, aztán amikor párbajoztatok, nekem tökéletes bizonyíték volt, hogy van benned tehetség. Gyere vissza a családhoz és tartsd távol magad ettől a háborútól. Ezek ki fogják végezni egymást. Neked nem kell ebből. You have no idea. Itt leszünk neked. Én ha egyszer valami... Screw you, Dad. Gary is my only senpai. Nem fejezem. Csak azért jöttél értem, mert láttad, hogy többre vagyok képes, mint amiben te hittél. És a zsoldosoddá akarsz tenni. Sajnálom. Crap, how did he know? Ebben a háborúban már megvan a magam helye. És győzni fogok. I mean, technically you already lost, but why split hairs? Hajt! Fogul még az ajtónk előtt könyörögni. Nem csodom, hogy a szüleim sosem keresnek. Ezeket mind tőlem örökölte a bolond.
No prize-winning father. Oh! You know, we were basically next to each other in the train station. Did we need to come to the field? And of all odds, how are we coming in opposite directions if we were that close? Ezt meg ó. So... A másik barátodat vettem célba. Legutóbb talán célt tévesztettem, de talán ő majd nagyobb hatással lesz rád. Oh, Proto-Cyber Dragon. Oh no, it's funny. I've been going back and seeing some more episodes of Heritage. I think we've seen Proto-Cyber Dragon more times than the actual Cyber Dragon. Hihetetlen. If not at least an equal amount. Sosem hagyja, hogy legyőzzék. Mégis miféle paklid van? It's like you said, almost never. A pakli tesz jó pár bajozóvá. De most nem ez a lényeg. Add át most a Shooting Razor Dragont. Különben a It's not the deck that makes someone a good duelist. Just look at Mystic Mind players. A francba már! Miért kell ennyire undorító módon követelni? Ugyan, Gary. Mondd, ha szépen kérném tőled, készségesebb lennél. Nem hiszem. You need to be a good duelist to play Mystic Különben Mind. Az élet mindig csak a jókat bünteti. Mi van? Nem mondd, hogy még nem vetted észre, hogy mindig azok a szeretteink és családtagjaink kell, hogy idő előtt távozzanak, akik soha semmi rosszat nem tettek. A jók gyengék, és ezért elbuknak. A feleségemet 2 éve meggyilkolták teljesen értelmetlen okokból. De akik szerinted rosszak, ugyan el tudnak bukni, ha nincs elég sütni valójuk. De az élet nem bünteti őket, és én nem fogok elbukni, Gary. Sajnálom, ami a feleségeddel történt. Akkor feltételezem, hogy nekem I is lost my ezért kell wife, therefore megoldást everyone on Earth must die. ismeretlen In this dimension explosion fusion. magához. De azt mondd már el nekem, hogy honnan tudjátok biztosra, hogy ez egyáltalán beválik? Ne hasonlíts engem ahhoz az emberi roncshoz. That's A an dimenziók understatement. háromfelé szakadása előtt az őseink számtalanszor használták ezt a hatalmat. Fogalmat sincs róla, hogy mennyi mindent tudok rólad. A dimenzióban, ahonnan jöttem, az alter egód a mostoha öcsém volt. So we're related? Ez nem lehet. Szóval te is egy másik dimenzióból jöttél, és ott ennyire máshogy történik minden? Nekem nincsenek mostoha testvéreim, és téged sem láttalak még soha ezelőtt. A 3 párhuzamos dimenzió eseményei között nagyon kevés a hasonlóság. Gondolom azt sem tudod, hogy a 3 bestia nálad és a másik 2 alter egódnál van. Azok is egy világból származnak, de szétszakadtak. És most a tulajdonosaik képességét és természetét szimbolizálják. Bármennyire is sokkoló ez nekem, valamiért mégis meg tudom érteni. De akkor ezek szerint Because of Gary T.B. Positive. Halbert Kanyon a mostoha öcsédnél volt, aki az alter egóm. Mi történt vele? Nem bájcsövegni He exploded. What? It's Hungry 7. They all explode. Vagy majd elveszem, miközben a barátod lapjának a maradvány. Wasn't I trying to rip this up? Várj! Párbajozz ellenem! Tessék. Tisztában vagy vele, hogy az összes barátodat könnyű Yeah, but I'm szemmel the main brutálisan character. levertem. A tested szinte reszket a félelemtől, és ennek ellenére mégis kiállnál ellenem? A valódi célvezérel. Your body is trembling with fear. Show Gary not trembling with A fear. párbaj feltételei. Mindketten feltesszük tétnek a legendás bestiánkat. Viszont egyikünk sem használhatja fel a párbaj során. You're gonna win it without shooting Quasar. Akkor tiéd lesz a I mean, you've done it before, but és still. a saját fejed után rohanhatsz neki a harmadiknak. Viszont ha én nyerek, akkor együtt keressük meg a harmadikat. Ha valóban igaz, amit mondtál, létrehozzuk azt a dimenziót, és feltámasztjuk a feleséget. He's been through all this, and you're Nem still vagyok willing to abban a to help helyzetben, him? hogy szabályokat dirigáljanak Despite all the azon, shit he's amely put you through? alkotó csak egy lehet, úgyhogy... nem He is mennék sokkal a unintentionally szövetségeddel. responsible for a dimension fusion explosion just because he didn't Bízom stop a Yura. bátorságodat. Nem tudom, milyen paklit használsz, de kötve hiszem, hogy a Quasar nélkül bármit tudnál kezdeni ellenem. Majd meglátjuk. I know more about you than you could possibly know. Except your deck, which, you know, is kind of a duelist's life.
Still, I guess I kind of know that Gary would go through all that crap and still try to help him. Bár baj. I like that little effect. Ez csak te. A gonoszságod ellenére igen kedves. In spite of all your villainy. Vele kézbe kereshetek egy szinkron szörnyet. Kézbe keresem Junk Synchron, és így ledobom a paklin felső lapját. Megidézem Junk Synchron képességével a Millard Clear Effektort visszahozom a temetőből. És mivel a temetőből idéztem vissza egy szörnyet, lejöhet Doppler Warrior is. Mezővarázslapot aktiválok. Starlight Junction. Ezzel feláldozhatom egy szörnyemet, hogy helyére egy másik szintű szinkron szörnyet idézhessek meg. Feláldozom Junk Synchront, hogy a helyére idézhessem Brisynchron. Jól. Most a 4-es szintű Brisynkront, a 2-es szintű Clear I believe Break, if used for synchro material, can... Összehangolom! Szinkron idézés. Jelenj meg! Stardust Yeah, if it's used for the secret summon of a dragon type monster, it can give an extra 600 attack points, but its effect is negated for the turn. But I think that's an optional effect, don't quote me. I could be dead wrong, its effect could be destroy this card or something, whatever. Ezután aktiválom a One for One-t. Eldobom a kezemből Stardust Phantomot, de így a pakliból megidézhetek speciálisan egy Glow Up Bite. Újabb varázslapot aktiválok, Pot of Desire. Ezzel eltávolítom a paklin 10 felső lapját és húzok 2-t. A pályámon lévő Glow Up Bulbot és az egyik Doppler Tokent összehangolom egy Formula Synchronra, akivel szintén húzok egy lapot. Szetelek 2 és végeztem a körömmel. It's a strong opening turn. Sokkal jobb lesz, ha az ő körében teszem, mert akkor a mezővarázslapommal eltávolíthatom az egyik lapját. It's clever. Szóval 2 szörny és 2 Work csapda. smarter, not Ez harder. minden. Először is aktiválom az Upstart Goblint. Húzok egy lapot, cserébe viszont kapsz 1000 életpontot. A Formula Synchro egyben tuner lapos. Reading my card. Vajon miért No nem fair szinkron cheating. I'm idéztél? supposed to explain it all to you so that when you do something stupid, I can A be like, mezővarázslapod aha! még gondot okozhat. Ezt azonnal But no, orvosolni seriously, I do fogom. like that effect of just Feláldozom people a not 2 being szörnyet. giant idiots. Although that creates a plot hole being like, how is anyone surprised by anything if you can just read it? A lava golem Oh, god damn it! People are playing Lava Golem? feláldozásával. A normál idézés. I mean, I guess one could say like kaijus don't exist yet, but I don't know. Csapd a lapomat. Stardust Flash. Így a Stardust Dragont visszaidézhetem. Yeah, but now we can't hyper sync or something, which means the field spell is Hiszed useless. vagy sem, ezzel csak nekem segít. I don't believe it. Aktiválom a Oh, Settle god Passion, damn it. amivel a paklimból mindkettőnk térfelére szetelhetek egy-egy mezővarázslapot. Így a Starlight Junction-öd megsemmisül. Aktiválom a Magical Meltdown-t, amit a saját térfelemre szetteltem. Ezzel a paklimból kézbe vehetek egy Alistair the Invoker-t. Majd aktiválom a Murmur of the Forest. The hell? A Stardust Dragonod lefordított védelmi állásba fordul, majd mindkét mezővarázslap visszajön a kezembe. Okay, you gave me the card so you could take it Most pedig back. aktiválom a One for One-t. Eldobok a kezemből egy szörnyet, hogy a paklimból megidézzem a Mystic Piper-t. Először megidézel hozzám egy 3000 támadópontú szörnyet, aztán meg magadhoz You egy can't normal másik from the turn use Lava Golem, but I believe you can special summon. Feláldozom a térfelemről a Mystic Piper-t, hogy húzzak egy lapot. És ha a húzott lap egy 1-es szintű szörny lesz, húzhatok még egyet. Tökéletes. A lap, amit húztam, a Sinister Serpent. Úgyhogy húzok még egyet. Aktiválom a Spellbook of Secrets varázslapot. A paklimból kikeresek egy Spellbook of Knowledge-ot. Ezt is aktiválom. Eldobom a kezemből az Alistair-t, hogy a pakliból 2 újabb lapot húzzak. És most a főfogás. Aktiválom az Invocation. Oh boy, here we go. Kettőnk temetőjéből használhatok fúziós anyagokat, úgyhogy a sajátomból kivonom az Alistair-t, a tiédből pedig a Doppel Warrior-t. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Kaliga. That's a new one. Mégis mi ez a szörny? No one plays Caligas Ránézek, version és a now. hideg. Ez nem minden. Az Invocationnek van Got egy a másik great effektus. art though. Visszakeverem a pakliba, hogy így a játékból eltávolított Alistair visszatérjen a kezembe. Majd aktiválom a másik mezővarázslapomat. Fusion Recycle Plant. Ennek az effektjével. Mivel a Magical Meltdown-omat már használtam ebben a körben, eldobom a kezemből
hogy a So mező not that much varázslapommal return. kikereshessek a You pakliból play egy Polly? polymerization-t. I've never seen aktiválom is, Polly in frickin' hogy a kezemben levő Invoked. Elistert a Sinister Serpenttel olvasszam But hey, össze. you know, if it works, use it. Jelenj meg. Invoked Cocytus. Ez egy jó pár baj volt. Ügyesen használod azt a paklit, akármennyire is furcsa kombók vannak benne. Te pedig kifejezetten jól használod a Sea Serpent paklidat. Mi a neved, fiú? Szitu vagyok, és tiéd? Szitu. Köszönj szépen a testvéreidnek. Hé, ez meg mi volt? Cocytust felszerelem a Moonmirror Shield-del, és most csata. De hát csak védelmi állásban lévő I have szörnyei a vannak. Hogy hunch. akarsz itt csatázni? But I'm gonna wait to see if there's a bit more information. Támadd a lefordított Stardust Dragont. Don't want you to get conclusions. Hogy a Moonmirror Shield miatt, amikor Cocytus csatázik, a támadó és védekező pontja 100-zal mindig nagyobb lesz a te szörnyednél. Állj! Aktiválom a csapdalapomat, Scrap Iron Scarecrow! Megállítom a támadásodat, aztán visszaszetelhetem a pályát. Cocytusra egy újabb felszerelő varázslapot csatolok. Rare Gold Armor miatt a szörnyeik csak őt támadhatják. Márpedig amikor megtámadod, a támadó és védekező pontja mindig nagyobb lesz, mint a te szörnyedé, úgyhogy nem fogod tudni csatában Kind of in a bit elpusztítani. of a lock. És itt jegyezném meg Cocytus effektjét. Nem tudod őt effektekkel targetelni, sem elpusztítani. Mi van? Akkor hogy szabadulok meg tőle? You're not. That's the Örökségén point. aktiválódik a mezővarázslapom effektek. A temetőben levő Elistert, mivel fúziós idézéshez használtam, visszavehetem a kezembe. Szóval nem elég, hogy megidéztél 2 durva fúziós szörnyet. A következő körödben kezdheted előről az egészet. Yes. Tényleg durva fickó vagy, nem csodálom, hogy Dávidékat is legyőzted. At the same time. Mielőtt még Lava bármivel Golem burn. próbálkoznál, aktiválódik a Lava Golem effektje. Ugye nem gondoltad, hogy egy ilyen erős szörny súlyos ár nélkül jön? Minden kör elején ezret sebez az irányítója életpontjaiba. Milyen kegyetlen taktika. Felállítasz... He got a power boost from Upstart Goblin. That's why his life points look like they didn't Értelem change. megidézett szörny lenullázzon! A vesztet hosszú lesz és fájdalmas. Persze még mindig opció, hogy feladod és átadod azt a sárkányt. Még soha nem adtam Over fel your pályát. dead body. És nem most tervezem elkezdeni. Varázslapot aktiválok. Advance Draw! You don't even have a face up level 8. Lava Golem egy 8-as szintű szörny, és feláldozom, hogy húzzak 2-t. Impressive. Támadó állásba fordítom Stardust Dragon. I forgot Lava Golem was level 8. I honestly thought it was level 10. I don't know why I thought that. Probably Kaiju's. A másik doppeltokennel I'm confused with the Star Destroyer one. Akinek a képességét már ismered. Mi a franc? The hell? Ó, hát nem említettem volna. Kaliga miatt körönként csak egyetlen What? szörnyet használhatjuk. Nálad pedig már aktiválódott. It's a like Lava. Winda, but for effects instead of special És ha már summons. itt tartunk, megjegyezem, You hogy looped Kaliga me! támadást is Freaking that's such a dick move. Épp akkor csak védekezni tudok. Ez esetben összehangolom Stardust Dragon formula szinkronidézés. Jelenj meg! Stardust Warrior! Those are the big guns. Understandable, respectable. Ez még mindig kevés. Megidézem Alistair, akinek az effektív... That was the end of the turn then. Veszem az Invocation-t. Majd Alistairrel átsatolom a Wonderlandot, ami miatt 500-zal nő a támadó és védekező pontja. Viszont aktiválom a Wonderland effektjét, amivel őt és az Alistairt a temetőbe küldöm, hogy húzzak. És most Invocation. Kívánom a temetőből Alistairt, a tiédből pedig a Clear effektört. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Mechaba. Az Invocation második effektjével visszakeverem azt a pakliba, hogy a játékból kivont Alistair visszatérhessen a kezembe. Mivel a Scarecrow csapdalapod miatt felesleges támadnom, átadom a kört. Ez nem jó. Folyamatosan idézi a fúziós szörnyét, én pedig nem tudok se támadni, se effekteket használni. Húzok. Ez az. Egy effektet tudok használni, ez pedig épp elég lesz ahhoz, hogy megtörjem a stratégiát. Normál idézem Tribe Infected Virus. You play that thing? A képességét, eldobok egy lapot. Color me surprised. És így.
elpusztul minden olyan szörnyapályán, amilyen típusút választok. Én a Beastet fogom választani, így a Kaligádnak lőttem. Ugye nem gondoltad, hogy ennyire egyszerű lesz? Maybe. Megkapok képességével eldobom az Alistairt a kezemből, hogy hatástalanítsam a vírusod képességét, és kivonjam a játékból. Mi? Akkor meg mégis mi a jó öget tudok csinálni? A Kaliga Bend over and egyetlen take it. enged használni egy körben, a Meghabáldoz meg minden körbe tud megállni egyet körönként egyszer. Ráadásul az Alistair is állandóan visszatér. Gyorsan tanulsz. Nem hibáztatlak, ha már is fel akarod adni. I never said Már that. nem! Amíg van életpontom, harcolni fogok teljes erőmből! Te jössz. Ezer örömmel. He's gonna draw a freaking Harpy's Feather Duster. Bejöttek a csatafázisba. Cocytus, támad a Stardust Warrior. Scrap Iron Scarecrow. Csak nem már is megfeledkeztél a lefordított lapomról. Most a Kaligád effektje neked lesz hátrányos. Mivel körönként csak egy szörnyeddel tudsz támadni, én meg minden körre meg tudok állni egyet. Your loot too. Aktiválom a Mekhaba effektjét. Eldobok egy csapdalapot, hogy hatástalan. Lost Wind. God damn Így a it. támadás sikeres, a Moon Mirror Shield miatt pedig a Cocytusom erősebb lesz a szörnyednél. God freaking. Nem baj, használom Stardust Warrior képességét, mivel elpusztult. Az extra pakliból megidézhetek egy 8. Which weird is it on the disc he was in defense mode? Aminek a nevében benne van az, hogy Warrior. Így jelenj meg. Stardust Charge Warrior. Aktiválom a Monster Reborn. But he can't use the effect because, you know. A Homunculus, The Alchemic Being. A védelmemnek lőttek, így gyorsan ki kell találjak valamit. Aktiválom a temetőben lévő Global Ball képességét. Eldobok egy lapot a paklin tetejéről, de így visszahívhatom speciálisan. Szinte már sértő, hogy ilyen olcsó trükkökkel próbálkozol ellenem. Mekhaba! A Glow Up Ballból így elhagyja a játékot. A Kaliga miatt pedig nem aktiválhatsz több szörnyeffektet a körben. Francba! Betelek egy lapot. Akkor én jövök. Cocytus, támadd a Stardust Charge Warrior-t! Erre vártam. Aktiválom a lefordított lapomat. Shooting Star! Mivel van egy Stardust szörnyem, ezért lelőhetek egy lapot a pályán. Nice. Mondtam már, a Cocytus nem tudod effektek által elpusztítani. Épp ezért a varázslapodat célzom meg, a Moon Mirror Shield-et! Mi? Nice. Amikor a Moon Mirror Shield megsemmisül, fizetnem kell 500 életpontot. And that's not optional. Így, He a didn't want on Cocytus the top. támadópontja kevesebb, mint a Charge Warrior-omé. Cocytus is too weak. Körvége. A szörnyeid nem legyőzhetetlenek! Stardust Charge Warrior, támad Homunculust! A Charge Warrior minden speciálisan idézett szörnyet meg tud támadni. Így nem számít, hogy a Kaligád miatt csak egy szörnyel támadhatok. Ez épp elég lesz. Stardust Charge Nice. Warrior, üsd le a Kaligát! I always get Charge Warrior and the other Stardust level 6 Synchro confused because I know one of them like it can special summon all the monsters and the other one's like the other one's like I can attack all the special monsters. The other one's like I let you draw a card or something. Maybe they're the same one and I'm getting confused with. I know one of them's like a monster and one for junk cards. Mekhaba az effektjével negálja a szörnyed effektjét, és The point is I a suck. játékból. Stop doing that. Megidézem Unibird. Unibird? A Kaliga, így használhatom a képességét. Eltávolítom őt és Stardust Charge Warrior-t a játékból. Így a szintjeik összegével egyező szinkrólént hozhatok a temetőből. Mivel ez 8, így megidézem Stardust Dragon. Yeah, the second or Stardust Phantomot. Neki köszönhetően a Stardust Dragonom körönként egyszer nem fog csatában megsemmisülni. És mit gondolsz, ezzel mégis mit fogsz elérni? Köröm elején a Stall. Sinister Serpent visszajön a kezembe, majd aktiválom a Dark Eruption-t. Ezzel a temetőmben levő egy 1500 vagy kisebb támadópontú szörnyet visszavehetek a kezembe. Ugye nem nehéz kitalálni, kit választok. Clearly, homunculus. Ettől a szörnytől sehogy sem lehet megszabadulni. Until I just can't anymore. Fusion Recycling Plant effektjét. Eldobok a kezemből egy Fusion Substitute-ot, hogy a pakliból kikereshessek egy Polymerization-t. Majd megidézem Alistairt, akinek az effektjével a pakliból kézbe veszek egy Invocation-t. Aktiválom a temetőben levő Fusion Substitute effektjét, kivonom a játékból, a Cocytust visszakeverem az extra paklimba. It's so like this that makes me wish that Alice, that Invoke was an actual archetype and not an engine. Egyesítem a pályámon levő
There aren't even enough cards in it. It's more a series of cards than it is an archetype. Because if this was like an archetype, I'd play it. They're gonna have it that is for like element attribute-based archetypes. Fúziós idézés. Jelenj meg! Input Magellanica! I'm going to guess that's blood. Benne folyik itt. Az invocation effektje miatt I think I know what's going on. I'm gonna put my guess out here now, just in case. Támadd a Stardustot! I may actually wait to the end, but then again, it might get spoiled by Stardust then. Phantom miatt a Stardust Dragonom nem fog megsemmisülni. Viszont most veszített 800 támadópontot. Kokitus, támadj! I'm guessing that Black Hair is the Gary alter ego. Közvetlen támadás! És ebben a pillanatban aktiválom Alistair képességét, eldobom a temetőbe, hogy így 1000 ponttal erősítsem a megkapást. Végül lefordítom egy lapot. Én jövök. Aktiválom a Swords of Revealing Light-ot. The sword's over, Revealing Light. 3 körig nem támadhatsz rám. Végeztem. Látom, már megint csak védekezel. A kör elején a Sinister Serpent visszatér a kezembe. Majd aktiválok egy Great, the pre-errata Sinister Serpent. is visszajöjjön a kezembe. Aktiválom. Wait, then again, given the time frame, this I was gonna say we'd like that Sinister Serpent shouldn't exist, but we have fucking invokes! A Fusion Recycling Also was man then, so whatever. egy polymerization-t, de a Fusion Substitute neve szintén polymerization-ként kezelendő. Majd megidézem Alistairt, akinek az effektjével 10-be veszek egy invocation-t. Aktiválom a Call of the Haunted-ot, aminek az effektjével a temetőmből visszahozom az Invoked Caligát. Nem akartam ehhez folyamodni, de aktiválom a Fusion Substitute-ot, amivel összeolvasztom a pályámon levő Cocytus a Caligával. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Elysium! I like that delivery. Shit. Jó voltál. Köszi. And that's his wife. Lehettél volna kicsit tapintatosabb. Nem azt mondtad, hogy mindenki adjon bele mindent? Yeah, I'm Burge. Fuck Látszik, you. hogy a párbajozás nem az én műfajom. Te ügyesebb vagy benne, szóval ráthagyom. Rendben van. Verge, ha már annyira formában vagy... I wonder what his favorite movie series Erről is. nem volt szó. Clearly it's Sharknado. Fél a tököm, csak utálom a hülye megoldásaidat, amik miatt szinte meg sem lehet sebezni téged. De hidd el, a paklid nem tökéletes. Ha a paklia nem is, képességei tökéletesek. Még soha nem volt ilyen tehetséges tanítványom. Igaz ez, Fegó? Lister, úgyhogy nem a pincétben vagy. Lister, like... Oh wait. Ne aggódj, ezt Fegó. Oh wait, Lister as in Alistair. For one I was gonna say like Lister as in Egnister. Wait, he doesn't play at Egnister. Dang it, the joke's ruined. Fura alak ez a Lister. Hogy ismerted meg? I met him on Craigslist. Eljött hozzánk bemutatót tartani. Megtetszett a gondolkodásmódja. Aztán megnézte egy párbajomot és felfigyelt rám. Azt mondta, hogy a tanárom lesz és a világ legjobb párbajozójává tesz. Nem értelek titeket. Annyira vágytok a hatalomra, hogy ti legyetek a legjobbak. Nem elég neked már az, hogy az emberek... Hey, I want to be the very best like no one ever was. Nekem nem a hatalom kell. I'm Power Hungry 7. Nem tudjam védeni a családomat. Téged. Alice, mit csinálsz erre? És hol van Espego? Túlóráznia kellett, azért most egyedül jöttem boltba. Miért érdekel? Átjönnél hozzám egy percre? Nálam felejtesz valamit. Elmennél neki? Persze, de ne idősokat, mert azért annyira nem érek le. Hey, sure, this isn't shady in the slightest.
csak Alice. Milyen pakliban játszol mostanság? Nem vagyok párbajozó, csak örököltem néhányat. Not a duelist. Murder! Párkártya milyen attribútú? Mindegyikből van egy, hiszen ez a Charmer The lényeg. Charmers. De miért is kérdezel ennyit? Te vagy a hiányzó láncszem. Alice. Elysium. Mától egy sokkal szebb nevet kapsz. Légy üdvözölve, legerősebb példány. Elysium. I wonder how she died. One of the Gary counterparts is fucking insane. Volt, aki megölte a feleséget. Hello, Mr. Insane. May I call you Szóval fucking? végig láttad az összes emléket. Hát most kapaszkodj meg. A szörnyek neveiben benne van az összes áldozat neve. Kali, Rai, Situ, Purge, Jella, Mac és Alice. So that's... Shit just went from 0 to 100 real fucking quick. Yu-Gi-Oh! Dark 7. Fuck, man. Just fuck. Your video has been demonetized due to saying the swear. I don't give a flying fuck. Well, fuck. Oy. Just that ending, though. Just that ending, though. It's like the freaking, it's like they looked at the, ending of episode 1 of just being like, what is it? Just being like, oh, we'll bring up your dead wife. That's fine. Well, not wife, girlfriend, but still, point doesn't really stand. But anyway, I wish Invoked were an actual archetype and not an engine, though. Like, I know that they have an actual, like, thing going on, but it's just like, I don't know. I just kind of wish it was more than just Alistair, the freaking Invocation, Magical Meltdown, of course, and then all the extra deck monsters. It just always feels like a waste to me when it's just like, we're going to make this brand new archetype. Here's about 7 cards, and 5 of them are extra deck monsters. Okay, bye. And now we're just going to forget you and push you to the back while we focus on our more new cards, or Dark Magician, or Blue Eyes, or Red Eyes. Ooh. Oh well. It's not like it's anything new for Konami. Just take these archetypes with the interesting ideas and just being like, yeet! You gotta go back to the nostalgia. We need more hero cards. They haven't had support in about 2 seconds. Ugh. I blinked. We need another Dragoonity card because they've been going insane with them lately. Okay, it's calmed down as of recently. I say that now. There's going to be another card release because, you know, they haven't had support in about 5 minutes. I don't know. Now I'm just ranting. Yu-Gi-Oh! Ranting 7. So, a funny thing is that Gary brought to me, be like, we have seen 6, so far, like, just, I know we're not supposed to bring in main timeline stuff, but if we could just bring that up for a second as in reference point. We have seen 6 of the Gary counterparts, which is why, like, when I made the Hungry 7, AMV, when it came to the number 7, I just used Future Gary from, I just used like a Future Gary thing because I just like, there is no 7 shown, so I don't really have any either a black outline for or something like that. I didn't know how to do that, so I'm just like, there. I didn't know what to do. It isn't, but now we know who the 7th one is, and he's fucking insane. I'm just gonna freaking cut this woman up so I can get blood to make Elysium, because this is how cards are made. Oof. I'm not surprised, given the fact that this series is founded upon a Millennium item, which took about 999 people to use the souls of their damn selves in order to make. Yu-Gi-Oh's fucked up. Like, we have all this, everyone jokes about there people playing card games to save the world, but then when you think about the lore, it's like, this is really fucked up if you actually stop and think about it for 5 seconds. Still, I did like the delivery of giving about the invoked Elysium, though. I wanted to bring that up in the trailer, but I didn't think about it at the time, so just be like, I might as well bring it up now I have the chance. It is interesting that we finally gotten into the backstory of Espigo, because I thought at first it was just going to be like, oh, my wife died, and therefore the entire world must burn, or something like that. But it would be like, no, there's actually some more nuance to it than that, and we actually see the backstories like that. So it's like,
it gives it more than just, my wife is dead. And now you must all die. I mean, they could have done that, but they didn't. I mean, he technically is still that at the end of the day, but there's more layers to it, and it's complicated. Because Yu-Gi is fucking complicated. It was interesting though to see, like Gary was stuck in this combo where he couldn't get out of it, and then he got out of it. It's very interesting. I freaking lost my mind so much with the lava golem and shit, because just like, I hate shit like that. It's just be like, you only get one of this per turn, I'm gonna make you waste it. And then it was like the freaking negate thing, it's like, you only get one of these per turn, I'm gonna make sure you can't do it. It's like, well, fuck you. I know that's smart, but it's still like a fuck you, you know? It's just like, that's a freebie, you know? It's like, I think that, like, here's the thing, I think that Fiber Jar could go from 0 to 1, but, they have to give it an errata, where it has to, they gave it an extra line of text that says, is like, after this effect resolves, your opponent gets to punch you in the face. Just, and no, you cannot block. Be like, if you're gonna bring back Fiber Jar, you gotta give the opponent something. It's gonna be punching the. If you're gonna play Fiber Jar, you're gonna have to accept that punch in the face. That's Cyber Jar, Fiber Jar. Did I say Fiber Jar? I don't know. It's 12 o'clock at night. Either way, yeah, this is a freaking. Worth the whole thing for that ending. Not to say that everything was bad with it or anything. It'd just be like, you know, just when you get to the end, it's ridiculous. Thank goodness I hung out with this guy to become a freaking dude. Why'd he even take the deck at that one? Then it was a freaking thing with his friend. I'm sure we'll get more of the backstory in the next episode, because, well, you know. Would have been hilarious. It would have been fitting, though, if we did end Heritage at number 7. Just, you know, Hungry 7, Heritage Episode 7. It would have made sense. But, you know, I'm not complaining or anything like that. It'd be like, hey, the series should have ended right here. You know, end of franchise. We'd be like, no. Still, like, yeah. Still, good duel, good performance all around, at least as far as I could tell. Who knows, maybe the father was a bad actor, I don't know. Oh yeah, that happened too. It's fine, I don't really care. It's just one of those things where it's like, yes, Corey, you did not make any decisions for yourself. We all planned it ahead of time, because God forbid you make a decision for yourself. Corey's going to be revealed to be a robot. Then again, we did have a robot back in the original timeline, where they freaking cranked that shit up, and then be like, DDD. And he played DDDs. Yes, Gary, even if you forget the shit that happens or want to forget, I will always remember. # bring back future Gary. No, that was a complete joke. Do not do that. Oh, God. I will never let you live that down and all the stupid shit going on. Because true friends are people who can make fun of each other. Oh. I still have my bets that future Gary may not return, but we're gonna get future Corey. It'll probably never happen to be hilarious. Anyway, yeah, it's still a good episode. I'm glad I checked it out, and to freaking that ending though, just be like, well, fuck. Now it makes sense. He hates all the freaking Gary counterparts. He hated Yura because he's a freaking Gary counterpart, but he kind of let him hired him and all that stuff, and be like, well, I hate your fucking guts just because of what you are. But you could be useful to me, so I'll kill you last, probably. Something like that, because it'd be like, it would make sense. Just, he's going to try to kill all the Gary counterparts, I assume. Or just hates them. I don't know. Actually, to him, would it be the, freaking Lester counterparts? I always wanted that to be like, hey, oh, we keep calling them a Gary counterpart because Gary's the main character, but to them it's like, you're a Yura counterpart, or you're a Lester counterpart. So to think of, you know? Food for thought. Anyway, yeah. I'm just kind of rambling at this point. Then again, I was rambling through the entire end point of this thing, so is there really a surprise? Great episode, glad I checked it out. I hope this thing doesn't fail me when I try this out. Later.